Sziasztok! Üdvözöllek ismét a csatornámon és egy újabb vlogomon. Gondoltam ezúttal egy kicsivel többet mutatok majd nektek a kirándulásomból. A mai úti cél Lilafüred. Itt láthatjátok a térképen, hogy nincs is olyan messze Budapesttől, mondjuk Magyarországon semmi sincs olyan messze egymástól, mert kicsi az ország. Lilafüred egy nagyon szép hely Miskolc közelében. Itt található a Bükki Nemzeti Park, amely nevét a leggyakoribb fájáról, a bükkről kapta. A Bükkvidéken található Magyarország legnagyobb összefüggő erdőterülete, közel 100 000 hektár. Bőven vannak látnivalók errefelé, és mindenkinek ajánlani tudom, aki Magyarországra látogat, és szeretne kikapcsolódni egy keveset. Vannak barlangok, vízesések, kisvasút és felvonó is, ahova a mai videóban ellátogatok. Tartsatok velem, és ismerjétek meg jobban Magyarországot. Így néz ki a felvonó. Nem mértem az időt, amikor rajta ültem, szerintem körülbelül 10-15 perc, amíg felértem a tetőre. A jó idő ellenére is kevesen voltak a felvonónál. Szerencsére nem volt nagy sor, és sikerült gyorsan megvenni a jegyet. A jegy ára szerintem nem drága, és mindenképp megéri. Ha jól emlékszem, a felnőtt jegy retur útra 1700 forintba került. Ha megfordulok, látszik, hogy a táj nagyon szép, és mindenképp megéri feljönni ide, mert csend van és friss a levegő. Itt fenn minden megvan ahhoz, hogy az ember jól érezze magát, és elfelejtse a stresszes hétköznapokat. Sziasztok! Ismét az erdőben vagyok, hol máshol lehetnék. Ki szeretném használni még ezt a hónapot, most szeptember van, és nem sokára beköszönt az ősz, ezért gondoltam, hogy jó ötlet kijönni újból a természetbe, és a természetben eltölteni egy kis időt, mert itt mindig nyugodtság van, és ezt mindenkinek ajánlom, akinek stresszes volt a hete. Hétvégén, pénteken, szombaton kijönni egy keveset az erdőbe, itt sétálni, lenyugodni, és csak figyelni a tájat. Ezt fogom most is csinálni. Készítettem pár fényképet, amikor sétáltam az erdőben. Ne gondoljátok, hogy a kép minősége nagyon jó lett. Sajnos nincs profi felszerelésem, és nem tudok olyan jó minőségű képeket készíteni. Ennek ellenére mégis úgy döntöttem, hogy beteszek pár képet a videóba. Ezt a képet azért tettem be, mert egy jó barátomra emlékeztet. Remélem nézi ezt a videót, és ráismer magára. Az út mindkét felén vannak virágok, balra is, jobbra is. Láttam almafákat, vannak almafák, azokból elég sok van. Nem vagyok olyan magasan, talán 700-800 méteren, de lehet még annyi sem. Viszont ez a magasság már elég ahhoz, hogy érezni lehessen a friss levegőt, és ez nagyon kellemes, nagyon hűsítő. Íme a virágok. Hát sajnos nem tudom megmondani, hogy milyen virágok ezek. Mindig is rossz voltam biológiából. Szívből utáltam a tantárgyat. Főleg a növénytant. Ez azért is nagyon jó, mert akik itt túráznak, azok nem tévednek így el, a cserkészek biztos gyakran járnak errefelé, és nekik nagyon hasznos. Ezek itt nem a cserkészek, az biztos. Csak egy család, gondolom. Ők is eltöltenek egy kis időt a természetben.
Biztos kérdezitek, hogy ki zenél annyit a videómban. Hát ő nem más, mint ez a tücsök itt. Ezen az úton sétáltam tovább. Jobbra és balra is voltak szénakazalok. A lovakat és teheneket etetik általában szénával télen. Ezek a szénakazalok nekik készültek. Nem is teljesen értem, miért tettem be ezt a képet a videó végére. Valamiért nagyon megtetszett, ahogy itt áll egyedül ez a fa. Gondoltam, jó lesz thumbnailnek. Ez már a visszaút. Ennyit tartott a kis kirándulás. Itt előttünk van egy szerelmes pár. Hoppá, elcsattant egy csók. Ők nem tudják, hogy benne lesznek a videóban. De biztos nem haragszanak meg. Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Remélem tanultatok új szavakat. Ha igen, akkor írjátok meg a kommentbe. Kíváncsi vagyok, milyen új szavakat tanultatok meg. Ne felejtsétek, hogy iratkozzatok fel, osszátok meg és lájkoljátok a videót. Sziasztok!